Jaj, de szép sokan vannak! A virágok odája szépen rendezett. Várjátok csak őket, mert nem metek férhez különben. Hát, ki tudja? Emma, ébresztő! Na persze! Na persze! Emma, készülsz már? Siessék! Pálinkás, jó reggelt kívánok a háznak! Legfőképpen! Dolgos szülők, jó nevet lányának! Így van! Elmondom én gyorsan, jövetelem célját. Megloncsolni jöttem, a falu legszebb lánya. Kívánok-e háznak mindenből eleget? Legfőképp békességet, egészséget és szeretetet. E ház udvarában szép kis bimbó nő. Nevelje csak szépre jóra a jó teremtő. Szabad. Húsvét másodnapján régi szokás szerint fogadják szívesen az öntözőlegényt. Bizony legénynek kicsi vagyok én, de öntözőlegénynek felcsapok azért. Minden esztendőben itt vagyok, s locsolok, ha piros tojást kapok. E háznak kertében van egy rózsakő, azt gondozza, azt öntözi a jó teremtő. Vizet öntök a fejére, szajonnádás kezére. A jó Istentől kérem, piros tojásra kérem. Eljött húsvét szép reggele, feltámadásunk édes ünnepe. Ünneplő ruhába öltöztek a fák, pattognak a rügyek, virít a virág. Harangzúgása hirdett ünnepet, szép kis madár dalol zöld réteg felett. Tündérország rózsái közt gyöngyharmatot szedtem, akit azzal meglocsolok, föltámaszt az Isten. Illatos rózsavíztől megnőnek a lányok, zsebeimbe beleférnek a piros tojások. Jó reggelt, jó reggelt, szép rózsaszál! Megöntözlek illatos vízzel, nem hervadszer talán. Hát kedves locsolok, egy lányunk nem akar fölkelni. Micsoda szép! Valaki vállalkozik már erre? De maradj, de majd kihúzzál már, maradj. Szép dolog, mondhatom! Szép dolog! Dunyharról hozzák ki a lányt! Vizet hoztam tövére, áldás szálljon a fejére! Szabad elocsolni! Szomszédasszony, nem lehet. Vezetés.
kosarunk, nekünk csak vödrünk van. Nekem pedig kosarom. Hát te felkészült egy gyerek vagy. Tudok adni egy fotel.